That was my original. Itt akkor ugye te az indokolja tiédet egyébként? Zsigerből így. Miért ezt az igeidőt? Mert hogy mindig is. Hát, hogy mindig. Igen, tehát itt az van, hogy ez azt jelenti, hogy még most is remélem. Igen. És mert hogy én ezt úgy reméltem, hogy mindig ez is. itt ugye a jelen, és ugye ez a present perfect, ez a heves igeidő, ami azt jelenti, hogy a múltban reméltem mindig, amióta az eszemet tudom, és még most is remélem, ez az, amelyiknek úgymond hatása van a jelenre, mert a jelenig lezárólag ezt elmondhatom. Tehát én mindig is reméltem, és ebben a pillanatban is remélem, hogy nekem ez még akkor is. Na most én nekem érted, lehet, hogy itt lesz az, hogy jöhetnek levelek majd, hogy megköveznek emberek, mert hogy nekem ezt így nem úgy tanították, hanem én logikailag bohoztam, nekem ez akkor is, én azt remélem, hogy kirúgná. Mert akkor meg megint az van, hogy tök régóta remélem, és még mindig nem. Miért ne rúgná ki? Én szeretném, ha kirúgná. Én erre gondoltam, nekem ez a magyar értelmezés, hogy mindig is reméltem, hogy a főnök ki fogja rúgni. De azt a magyar mondja, hogy ki fogja rúgni. Tehát, hogy a magyar fogalmazza meg így, az angol gondolkodás pedig az, hogy azt reméltem, hogy ő kirúgná. De még mindig itt vagyok a mostba, és még mindig nincs kirúgva ez a szerencsétlen. De egyébként, ha ki van rúgva, akkor is ez van, hogy reméltem. Én nekem így először, itt nekem a will az annyira bántja a fülemet, hogy ott általában, ha így bántja, akkor az alapján tudom, hogy én nem hallottam ilyen összeállításokat. I've always hoped the boss. Egyébként azt nem mondanám, hogy the boss. Miért nem? Ez megint egy magyaros megfogalmazás. A főnök. Nekünk ugye a főnök az az én főnököm. De ha egy angolnak azt mondod, hogy a főnök, akkor ő meg így, melyik a főnök? Tehát ő akkor már azt mondja, majd boss. Bár mondjuk, ha azt mondhatod azt, hogy the boss, de az ilyen nagyon távolságtartó, tehát ez az ilyen the boss, az olyan... Vagy az a bizonyos, ha tudjuk, hogy melyik a szövegkörnyezetben. Igen, tehát ők azért így, vagy nekem mindig úgy tűnt egyébként, hogy egy angol nyelvben minden sokkal jobban pontosítva van, mint egy magyar nyelvben. Tehát úgy hogyha valamit lehet úgy határozottat tenni egy névelőben, vagy egy főnevet úgy határozottat tenni, hogy megnevezik a birtoklót, akkor inkább a birtoklóval nevezik meg, mint egy határozott névelővel. Ez jellemző. What's your solution or sentence? Én a fire-ban helyből nem tudtam. Okay, so to fire somebody. There was a series in the U.S. before I moved back home. It was called The Apprentice. It was like a reality show or kind of like a game show where do you know what it means, apprentice? Apprentice. It's ilyen gyakornok. So in each game show, they had at the beginning of the game, they had a lot of apprentices, and this was a game show that was hosted by Donald Trump. Do you know Donald Trump? He's like a big multi-billionaire. I almost used some adjectives here that I shouldn't. So Donald Trump is the host of the show, and he starts with many apprentices, and they have different work projects, like serious real world assignments, projects. And at the end of every show, he fires one or two apprentices. And at the end of the show, the 10th episode or something, the person, whoever becomes the apprentice, will receive
job with Donald Trump, so that's what the show is about. And at the end of the show, he would always say, "You are fired." So if you are eliminated from the show, he says you're fired. What's opposite of fire? To fire somebody? Reply. No, it's only one letter difference. Let them work first. It's only one letter difference. Almost the same word. To. Sometimes they even write it when you have like a car rental place. Car for. What did you say? Hire. Hire. To hire. Az a felfogadni. Ez a felvenni. Felvenni. Aha. De a britek különösen használják ezt akár bérbe venni is, tehát autóra. To hire a car. We always just say rent a car. So it's easy to remember because they are just about the same. So you didn't know the word fire, and what was your solution? Solution? Megoldás. Aha. Mi az ige, amiből jön a solution? Megoldani. To solve. To solve something. Akkor ebből jön a solution. Kicsit megváltozik a töve, ezért érdemes azonnal tisztázni, hogy ők összetartoznak. So what was your solution? So the bottom one. But what was yours? I always hoped that my boss would fire him. Okay, so I always hoped that my boss would fire him. Someday. Oh, someday, okay. Ernő, yours? Hát én írni azt írtam, hogy I always hope that the boss to fire her one day. A boss ugyanaz, mint az MSV, és akkor... De akkor azt lásd, ez így oké, és figyelj, hogy ugye te ott elbizonytalanodtál, hogy itt van egy új tagmondat. De ez itt egy tényleges tagmondat, tehát ugye ki az alany, ja, mit csinálnak itt, ne izéljünk meg, hogy ki itt az alany a második tagmondatban. Vagy a főnök. A főnök, és mit állítunk? Hogy kirúgja. Aha, tehát neked az alanyod meg volt a mondatban, és ott hirtelen te betettél egy tut. És ott ugye az első tagmondatban sose írnál olyat, hogy I to go, olyat nem mondanál. Tehát, hogy az ott tűnjön fel, hogy a my bossnál, és nem lehet hirtelen my boss to fire, mert akkor nem illesztetted be a mondatba. Jó, tehát, hogy akkor már inkább akart berakni úgy jövő időbe, hogy my boss will fire him. Hogy legyen ott valahogy tényleg úgymond ragozottan, meg valahogy megfelelő időben az az ige, az az állítmány, jó? Someday, egy másik megoldás, még lehet ugye az egy napon, szó szerint one day. Aha, jó, oké. Én a másik verzió egyébként így ebből a szempontból ez is elfogadható, tehát ez valóban lehet olyan élethelyzet, hogy beszélgetek a barátom, és mondom, hogy tudod, én mindig azt reméltem, hogy kirúgja, és ez van. És azon gondolkodom, hogy lenne különbség abban, hogyha már kirúgta, hogy ezt hogy lenne. Én akkor is buddal, tehát ha már ki lett rúgva, akkor is. I've always hoped that she would fire him one day. Would. Én automatikusan úgy mondanám, és hezitálás nélkül. A másik, amit még itt, hogy elvileg ugye, hogy ő ki lett rúgva, akkor ez amit én ide felrajzoltam, bocsánat, ezt le fogom törölni, hogy jobban látszódjon. Ugye ide felrajzoltam a present perfectnek, hogy tart a jelenig. Na most lehet az, bocsánat, ez present perfectnél így van, de van nekünk egy másik igeidőnk, amikor az van, hogy itt megy tovább az idő, és a jelen valahol itt van, és ez egy múltbeli, most simple past, ez azt jelenti, egy múltbeli valamilyen történés. Számomra itt most
hogy ő ki lett rúgva. Tehát, hogy így reméltem, hogy kirúgná, tehát itt akkor megtörtént a kirúgás, tehát az én vágyam erre korábban volt, tehát ez a pasthez képest a past perfect, nem a present perfect, és az pedig a I had always hoped. Mert itt meg az van, hogy ez már megtörtént, ki lett rúgva, és mielőtt kirúgták, én azelőtt mindig azt reméltem, hogy őt kirúgnák. Ez így világos? És akkor ez lesz a jó, én azt mondtam az elején, hogy itt több jó verzió is van. Jelentésernél attól függ. Attól függ, hogy mi a beszédhelyzet. Igen. Nekem igazából a nyelvvizsgás feladatokkal pont ez a gondom, hogy ott van egy csomó ilyen, hogy A, B, C, D, döntsd, hogy melyik a helyes, valójában mind helyes, vagy nem mind helyes, hogy az emberek elkezdenek totózni, és a legkevésbé az működik, hogy el tudják magyarázni, hogy az miért helyes. Tehát, hogy mi a beszédhelyzet, és miért úgy hangzik el. Pont a lényeg veszik el. Jó, ezen dolgoztatok már, vagy akkor még erre kell egy kis idő, vagy a főnök azt akarta, hogy szálljak ki a kocsiból? Segítem még. És akkor emesen még egy mondatot van, ugye? Orsi, Igen? ha azt mondom, hogy I had always hoped, ott rövidíthetek apostrof D-vel? Persze, I always hope. Csak fontos, hogy tehát ha rövidítünk, akkor mindig tudatosan tudjuk, hogy would-ot rövidítünk, vagy had-et rövidítünk. Temetőleg. Hangokat hallott. Azt akarta, nézzen meg, mi az. Veszővel mondom. Igen. Nice, szép. Oké. És valójában tök jó, mert ezek a vontos mondatok, ezek abszolút függőbeszédbevezetők. Tehát amit, ugye ez egy lépésre van attól, hogy ő azt akarta, hogy csináljam, vagy azt mondta, hogy csináljam. Ha már azt mondta, hogy csináljam, az a függőbeszéd a szabálya, tehát ugyanúgy fog viselkedni. De azért szeretem ezt az elején így átvenni. Ezzel a vantal elég sok mindent ki lehet küszöbölni, és hogy tisztázni. Jó, akkor valakinek van megoldás elmesén kívül, csak hogy mennyire? Első? Én azt hittem, hogy már boss wanted me to get off the car. To get? Off. Oké. Neked is van erre? Nem írtam volna, hogy nem. Jó, oké, tehát akkor leírom azt, hogy azt mondod, hogy my boss wanted me to get off the car. Oké? Tiéd Emese? My bossman. My boss. My boss. Nem lesz nem. Wanted me to get. Most itt azt nem tudom, hogy out of the car, vagy out the car. Nem tudom. Out of, vagy out the car. És akkor ide teszünk egy kérdőjelet. És mi alapján nem tudtad? Megnézted, vagy megérzés, vagy? Nem tudom, hát itt gondolkodtam rajta, hogy out, tehát a kocsin kívülre, out of pedig... Tehát nem kivenni nézted meg valami. szótárra, Nem. hanem hogy így megérzés alapján. Hát. Jó, oké, tök jó. Jogos. Erről neked nagyjából mik vannak? Hát én még csak olyan írtam, hogy my boss wanted me to, és most gondolkozok to. Én írtam to I getting off, vagy get off. Oké, ez tök jó, hogy ezt mondod, hogy getting off, meg ilyenek, mert ugye itt a lényeg az az, hogy ne felejtsd el, hogy ez a puskán, to want somebody to do something. Tehát, ha te már itt tartasz, hogy mi, a
akkor ezt ne akart hirtelen gerundá ingesíteni, jó? Mert neked azt az igét, amit oda akarsz rakni, azt a cselekvést, amit az illető ember akarta, azt ilyen alapba kell beraknod a kis Lego darabkáddal, jó? Tehát olyan biztos, hogy nem lesz, hogy wanted me to getting. Jó? Stim? Wanted me to get up from car. Oké. És akkor itt az legyen, hogy először tisztázzuk, hogy a get off az micsoda? Hol láthatjuk a get off? Aha, Amikor a igen. buszról leszünk a metróról, Aha, igen, tehát ugye a jelzőkénél látjuk, hogy get off. Leszállni. Egyébként get off me, az is, hogyha mondjuk egy gyerekek játszanak, és az egyik a másikon ugrál, get off me, az így Get out. Get off of me. De akkor get out lesz a hely. Aha, get out lesz, igen. To get off, vagy ennek van még egy olyan, hogy to get off of somebody, valakiről leszállni. Ó, ezt a gyerekeket hányszor hallgatom, hogy így voltatok egymásra. Get off of me! De hát ez meg annyira össze van itt mosódva egyébként, hogy tudod, így néha ilyenkor vagyok úgy, hogy majd vajon hány olyan levelet fogok kapni, hogy így tudod, angol tanárok nekem is majd azt mondják, de az nem úgy van, mert lehet, de hogy ez get off of me. Csak nagyon sokszor én ugye a gyors beszédből bogoztam vissza, hogy mit mondhatnak talán. Get out. Emlékeztek rá, volt egy olyan könyv, hogy állítsatok meg a világot, ki akarok szállni. Ilyen idézetek voltak benne, nem? Neked biztos megvan. Egy volt a kölyökkorunk. Ez az, stop the world, I want to get out. Ugye ott egyszerűen nincs folytatása, mert hogy nem az, hogy ki akarok szállni a világból, hanem hogy ki akarok szállni, és akkor csak ennyi, hogy kiszállni. De hogy valahonnan get out of a place, most így írom, mert ha azt mondom, hogy get out somewhere, akkor pont nem kerül oda ez a prepozíció. Tehát a out of something, az mindig valamiből ki. Take it out of the box. Na és ezt egyszer egyébként megkérdeztem a férjemtől, mert egy ideje tanítottam, és úgy mindig az volt, hogy jöttek tanítványaim, hogy out from, és hogy úgy azt éreztem, hogy nem tudom teljes szívemmel azt mondani, hogy ez nem jó. És akkor így megkérdeztem, de hogy figyelj, én azt érzem, hogy ez out of, de most akkor mi van az out from-mal? Főleg, hogy megnéztem a neten, és hogy out from is van. És ő végül is mondta, hogy igen, van mind a kettő, tehát ha végül is, de azt mondod, hogy out from, de erre az esetre nem mondanak. Az out of az a plastik, tehát azt használ nyugodtan, az a biztos jó. És elvétve hallasz out from-ozásokat is, és így annak is van egy helyessége. Én így nem nagyon mentem akkor a mélyére, hogy vajon mikor, meg miért. Lehet, hogy ez így... Szerintem jelentéselmélettől függhet. Valamit ő akkor nekem mondott, én emlékszem. És akkor végül azt mondta, hogy figyelj, az a lényeg, hogy annyira minimális a különbség, hogy így még nekem is nehéz elmagyarázni, hagyjuk inkább. Valamilyen volt a beszélgetés köztünk. De hogy az out of-ot hallod a leggyakrabban, az tuti, tehát az out of-val jó vagy. Tehát akkor ott kell legyen az off. Az mindenképp, igen. Get out of Tehát car. my boss wanted me to get out of the car. Olvassa fel mindenki? My boss wanted me to get out of the car. My boss wanted me to get out of the car. My boss wanted me to get out of the car. Milyen szépen mondják, hogy wanted. Ki Tényleg? wanted, igen. Igen, de hogy így, az jön, tök jó érzéseltől, de hogy úgy utánozni akarják, az nagyon jó. Igen, én nem szoktam annyira tésíteni. De lehet azt is. Oké, hangokat hallott, ez a következő mondatunk. Micsoda? Ja, már meg is van. Valamit. Jaj, de jó, majd dolg. Oké. De ez nagyon nehéz volt. Mi a magyarul? Hangokat hallott, azt akartad nézzen meg, mi az.
működik a tábla amúgy? Dani? A felvételen Majd imádkozom. képernyőmérettől függ. Jó. Azért próbáltam rázumolni az elején. Oké. Tehát hangokat hallott, azt akartam, nézzem meg mi az. Akkor Ernő, a tiéddel kezdjük most. Én csak most jöttem a magyar hangot. A magyar hangot? Magyar hangot. Oké. Akkor mindegy, hogy ne húzzuk vele az időt, legyen az, hogy Emese mondjad a tiédet. She heard some noises. Wanted me to check what's that. Wanted me to check. To check what's that. Ez egyébként egy tök jó mondat. Ezen lehet csemegézni. Oké, Andi? Hát én nem azt írtam. He heard noises. Oké, A számot már helyből kihagytam. nem gond. He wanted me to look. They was not wanted. Aha. What is it? He wanted me To look. to look. Oops. What is it? What is it? Hát ez valahol sántízes, látod így? Egyébként nagyjából ugyanaz. Ezt, hogy logikailag nézletitok, ugyanazt írtátok, csak más szavakkal. Ernő? Még figyelek. Dani? Én megpróbálkozom valami mással. She was hearing the voices and wanted me to check it. Elegáns elkerülése a nyelvtani megmérettetésnek. She was hearing noises and wanted me és szabotálja a wanted alkalmazását. to check it. To check it. Alright. Ernő? Most figyelek. Oké. Jó. Check it. Need to check it. Bocsánat, igen. Jó. No. Akkor ezzel az a gondom, hogy a here fel is lehet írni, be fogok majd hozni egy ilyen listát, valószínűleg ilyen gyors talpalóba átveszünk az igényet. Nagyon jó, nagyon jó. Nem tesszük folyamatosba. Milyen igéket nem teszem folyamatosba? Miért nem teszem folyamatosba? Szeretni, utálni. Várj. A gondolni? Igen. Megfordni. Hát a think. Nem. Thinket. Az csak Nem mondod azt, hogy I'm mondom. thinking? De mondom, de az mást jelent. Na, de várjál, kettő dolog, nem ugyanaz. Tehát most olyan igéket keresünk, amit nem használunk folyamatosban. Vannak olyanok is, amiknek a folyamatosa meg a szimplája mást jelent. A láb, a hét. A love, a hate, Feel. De az Ilyen már érzésekkel Érezni mind a kettőre jó. Aha. A egyszerűség kedvére erre a kategóriára azt mondanám, hogy az érzékeléssel kapcsolatos. Tehát nem mondod azt, hogy I'm seeing, I'm hearing, I'm tasting, ilyeneket nem. A feel az más, tehát hogy az, ami tudod, tehát látás, hallás, nyelv, ízlelés. Oké? Azoknak nincsen. Amúgy ezek, ami még egyszerűen megjegyezhető, és többet most nem veszünk, mert majd megbeszéljük, az ilyen, hogy love, hate, like, ezek ugye egymásnak az ellentetjei, prefer, ez is. De amúgy tök logikus, hogy mi nincsen folyamatosban. Ha meggondolod, hogy a folyamatos és szimpla között az a különbség, hogy folyamatos jelen az rendszeresen, vagy a szimpla jelen rendszeresen, bocsánat, folyamatos jelen pedig vagy éppen most, vagy egy adott időben éppen, vagy nagyon-nagyon fontos, hogy a szokásostól eltérően.
Tehát én ha valamit rendszeresen így és így csinálok, de ezen a héten nem úgy csinálom, akkor ugye ezen a héten most épp nem úgy csinálom, vagy ebben a hónapban most épp nem úgy csinálom, az is folyamatos lesz. Tehát ezt lehet éreztetni, ezt a különbséget. Tehát minden olyan ige, ami azért egy viszonylag állandó dolog, tehát a believe, a remember, vagy emlékszel valamire, vagy nem. Nem az van, hogy most így éppen emlékszem. Ezek segítenek. A fit, a suit, tehát hogy valamihez illik, vagy nem illik, contain, consist, ugye valamit tartalmaz, valamiből áll, ez is abból indul ki, hogy viszonylag állandó dolog. Jó? Át fogjuk venni. Tehát she, heard, ez mindenképpen szimpla múlt akar lenni. Mert hát itt egyébként sem, tehát itt valójában nagyon nem arról van szó, hogy éppen hangokat hallott, amikor azt akar, érted? Tehát ez nem körülmény meghatározó. Pedig pont azt akartam vele kifejezni, hogy éppen hangokat hallott, amit amúgy nem hallott, de éppen hallott hangokat. Persze lehet, hogy ez de akkor az van, hogy nem itt az van, hogy hallom a hangokat, utána én azt mondom, hogy figyelj, menjél, mert azt akarom, hogy nézd meg. Tudod? Tehát az egyik megtörténik, nem az van, hogy hú, hát most úgy éppen hallok valamit, és akkor ezzel egy idejileg akarom is, tudod? Hogy így most az van egyébként, hogy az, amit óra elején mondtam, ez így jellemző szokott lenni, hogy akkor kicsit szétesik az addigi tök jó tudás, mert hogy akkor meg elbizonytalanítanak abban, amit meg valószínűleg egyébként ezt szimpla módban mondtad volna. Valahogy csak ez beugrott, és gondoltam, hogy akkor bedobom, mert abban tanulom. Vagy nem, mert az óra elején is folyamatos múltat mondtál. Igen. Na mindegy, tehát ez semmiképpen nem lesz úgy. Az lehet, hogy ő éppen olvasott az ágyban, amikor valami hangokat hallott, akkor úgy okés. De hogy itt nem az van, hogy éppen hangokat hallott, amikor azt mondta, hogy. Érted? Így nem tudod összekötni. Ezért ez valójában nem egy körülmény leíró cselekvés, vagy történés. Akkor legfeljebb egy látható alatti előadásban lenne ilyen. Ott simán, tehát ott még külön csak ez, igen, ez valószínű, vagy ott viszont teljes szívvel. She heard noises, she heard some noises, a some az egy fokkal jobb, hogyha ott van. She heard some noises and wanted me to check it. Ez egyébként úgy már jó, csak ugye nem ez volt a mondat. She heard some noises, he heard, tehát itt is akkor a some. Én itt nem tartom jónak azt, hogy látod, ez emes a tiéd volt, ugye? A felső. Tehát látod, itt van egy új tagmondat, és elmaradt az alanyod. A sí, mellett sí. Igen. Én egyébként a legjobbnak tartanám azt, hogy and. Mert hogy ugye hallotta és, tehát hogy nekem ez, és akkor elhagyható az alany. Az és összekötésnél, ami a jobb és a bal oldalon megegyezik, az a jobb oldalon elhagyható. Tehát, hogyha ez a mondatod is úgy kezdődik, hogy she wanted me to get up and turn on the television. Az ugye elvileg arról szól, hogy she wanted me to get up and she wanted me to turn on the television. Minden, ami a bal oldalon is ott van, jobb oldalon elhagyható, ez egy ilyen könnyítéses szavak. She and wanted me to check what's that. Mi az, hogy that? Mi az? Mi az? Aha, az, de az nagyon fontos, hogy ez a that, ez nem úgy az, hogy mi az, hogy ez a dolog. Mert ugye, hogy az a dolog, ez egy élettelen dolog, az egy it. Tehát, hogy az arra figyelj, igen, hogy a that, ez klasszik magyar hiba, mert hogy ugye bejön a magyar mondatba, hogy mi az. Tehát mi azt gondoljuk, hogy az automatikusan that, de that az akkor lesz, amikor mutogatunk. That is my brother. Akkor viszont mutogat. Az it. Tessék? Akkor annyira volt igazán, hogy it a vége. Igen, a vége az itt lesz. De most, ha megnézitek, akkor ti itt milyen szórendet használtatok mind a ketten?
Jó, nyugodtan, de beszélhetsz is, nehogy már úgy érzed. Itt otthon vagyunk. Kérdő mondatot. Aha, most mindjárt megvan. Igaz, nem az. Aha, várj egy picit, ne. Dani, miért akartad te ezt elkerülni? Itt mit csinálnak ők ezzel a két mondattal? Tehát, hogy itt ezt javítanád te, ha javítanád mit, vagy miért nem, vagy mi, vagy miért akartad te ezt a megfogalmazást elkerülni? Már így melyiket? Ezt a kérdezet, itt végül is ugyanaz a befejezés. Check what's that, what's it, what is it.